Sziasztok, én Keffarcos vagyok, és ez itt a Keffarcos Studiosnak az első videója, vagyis hát egy köszöntő videó. Sziasztok, én meg Máté vagyok, itt vagyok Kevinnel. Igen, és hát tudjátok, végre örülünk, hogy megcsináltuk végre a csatornát, reméljük nagyon sok dolog fog minket érni, és titeket is. Reméljük jó dolgok. És jó dolgok, nem lesz az, mint szegény Freddy D-vel, hogy letiltja a YouTube. Na de, hát ne is ezekről a szomorú dolgokról beszéljünk, hanem beszélünk is arról, hogy ezen a csatornán mi a jó francos krumplik fognak kerülni. Na szóval, először is gameplayek, másodszor is egy jó, hát olyan pár, hogyha már lesz az én pár néző, akkor lesz egy vlog sorozat minden héten szombaton. Hát de az még jó idő lesz, mire mi odáig eljutunk egy bizonyos ok miatt. Igen, de nem is azért, hanem hát azért kellenek hozzá nézők, hogy percet vlogoljunk. Nem kell, na, hát hogy vlogoljunk. Na. Értitek? Na szóval ezt, hogy szebb bírta, hogy elmagyarázni. Igazából azért, mert több okból is van, de ezt most hagyjuk inkább. Na, következő. Lesznek Survivor videók. Második. Hogy milyen játékokból lesznek? Először is Minecraft. Csak is Minecraft. Aztán pedig szerintem én pár külön sorozatot talán csinálok, de ez még nem teljesen biztos. És hát, igen. Szóval, hát olyan eleinte olyan 10, 11, 12, hát ilyen 15 perc alatti, vagy 10 perc alatti videókat fogunk csinálni, mint például ez, valószínű, hogy annyi lesz, de hát ez még nem biztos, nem lehet tudni, hogy ez valamilyen videó lesz. Stream, nem tudom, hogy lesz-e, főleg, hogy livestream lesz-e. Nem biztos. Szóval ez nem biztos. Jó, akkor szerintem ezt még gyorsan. És akkor igen, stream nem lesz, főleg nem livestream. Stream az talán lesz, hogyha már engedi a YouTube azt az 1 órás. Hogy 1 órán a 15 percnél tovább is csinálhatunk videókat. Na. Hát igazából ennyit akartunk mondani. Igazából ez lenne az első videónk, a kis köszöntő videónk. És hát köszönjük, hogy rátértetek a csatornára, és reméljük, hogy követni is fogtok a következő időkben. Sziasztok!